A postás ide 10 fog jönni egy hónapban. Legyen egy kis szerény házad és boldogság. Egészség. A Jóisten tartsan meg, kívánj egy hosszú életet, boldogságot, szerencsét. Nem csomó, mert melegünk van, menjünk ki, jó? Csináljunk egy Nekem nem emelt fel a fejedet, nekem büszke mennyasszony legyél. Lassabban ide, lassabban, jó, jó, jó. templomba! Keressetek meg, hogy hol menjünk, és mikor jövünk a templomból. Még nem esküdtek meg. Mikor jövünk a templomba, Táti, akkor? Köszönjük szépen, keresünk.
kívánok! Ez így csak van? Jó napot kívánok! Azt hittem, hogy Szabi vagy az első. Na, vőlegény álljon mellégesen. Nászni a háton és kész. Na, foglaljatok helyet. El lehet ülni, nem kell elülni. Eddig jön a... Megjelentetek a Maroszengyőnyi Tanács anyakönyvvezetője előtt, hogy hivatalosan egymásé legyetek. Maradjon ez a nap számotokra ünnep, soha el ne feledjétek, hogy saját akaratotokból igent mondhatok. Mindnyájan azt kívánjuk, Isten vezérelje utatokat, éljetek szeretetben, boldogságban, legyetek együtt mindig, hogy nevelni tudjátok gyerekeiteket. A házasság kötés egy különösen jelentős esemény minden polgár számára, és ez ünnepélyes pillanatnak megadjuk a kellő tiszteletet. Meggyőződésem, hogy amikor úgy döntöttetek, hogy megteszitek ezt a lépést előttünk, érett meggondolás alapján tettétek, tiszta szeretetből, mely családi életeteket végig kell kísérje, mivel csak így módon lesz tartós és maradandó az, amit létrehoztatok. Ugyanakkor családi életetek szorosan kapcsolódik a társadalmi élethez, tisztesség, őszintesség kell jellemezni benneteket a családi és társadalmi életetekben. Az élet általában, de főleg a családi élet nem mindig sima zökkenőmentes, a gondokat könnyebben áthidaljátok, mint férj és feleség, akik részesei lesztek nehézségeknek, örömöknek. De mielőtt egymást, mint törvényes házastársak üdvözölnétek, mit is mondhatnátok egymásnak? Köszönöm, hogy élettársam, lelkitársam, meg életem része lettél. Fogd a kezem továbbra is, mint ahogyan ezdáig tettem. Most engedjétek meg, hogy megkérdezzem. Száin Attila, saját akaratodból és mindenféle külső kényszer nélkül veszett feleségül Gundi Anna Máriát? Gundi Anna Mária, saját akaratodból és mindenféle külső kényszer nélkül mész feleségül Száin Attilához? Megállapítom, teljesítve vannak a törvényes feltételek a házasság megkötéséhez, és ismertetem a polgári jogi törvénykönyv rendelkezéseit. A házastársak közti viszonyban, valamint a gyerekek fölött gyakorolt jogokban a férfinek és nőnek egyenlő jogai vannak. A szülői jogokat csak a gyermekek érdekében lehet gyakorolni. A családi viszonyok a családtagok barátságán és kölcsönös ragaszkodásán alapul, akik kötelesek egymásnak erkölcsi és anyagi támogatást nyújtani. A házastársak közösen döntenek minden területen. Szabadon kifejezett beleegyezésetek alapján házastársnak nyilvánítnak. A Maroszengyőri polgármester hivatal részéről és személyesen én is szerencsére, jó egészségre, boldogságra és minden vágyatok teljesülésére vonatkozó jó kívánságaimat szeretném kifejezni. Legyen időtök szeretni, mert a szeretet az élet áldása. És most üdvözöljétek egymást! Éljen, éljen! Ez olyan kicsit csók volt, de olyan. Jó, ilyen szubmanos volt. Ne is írjuk alá. Szól. Hát úgy, ahogy mutattam. Úgy. Itt sikerült Anna Máriának elég jó. De nem. Így nem mutassa meg, egy pillanat. Ne, így. Ne ittatok volna annyit, Ani? Ti a fehér népek, mennyasszony és Ani tud járni. Cseréljétek el akkor a tollat. Nézzétek fel. Na, de most cseréljétek meg. Ide írott el oda. Anna Mária. Jó, akkor a tanúkat kérem, Kovács Hajni és Virtalan Anna. Kovács Hajni? Ide. Nagyon szépen. Ki kell írni Kovács, hogy laposan tartani, azt a tollat meg úgy írjon. Ide is.
Végtalan annak? Ki kell írni, igen, és úgy laposan tartani azt a tollot. Nem fájna a lábam, egyet sem. Ide végtalan annak. Na, igaz, lehet írni a tollat. Balkezes is. Én balkezes vagyok. Kicsit nehezebb. Megketszik fogni egy pohárkot állni? Még nem végeztem. Igen? Nem, se volt balán. Gyertek egyetlen, még egyetlen. Gyertek ti is. Jó. A násztalok. Melyik templomban kell? Igen, jó. Tessék, jöjjetek be. Nász nagyobb, jöjjön. Igen. és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatok.
Kedves Anna Mária és Attila, kedves szülők, násznagok, kedves jelenlévők, nagy esemény készül itt. Mi is ez a nagy esemény? Két fiatal, Anni és Attila éreznek valamit, hogy mióta, nem tudom, de már legalább 2,5 éve. Másfél éve? 1 éve. 1 éve. 1 éve, igen. Tehát azért jó, mert még nincs megavasodva, ugye? Tehát 1 éve érzik azt, hogy úgy szeretik egymást, hogy szeretnének egymásra lenni. És most azért jöttetek ide az útházába, Istennek áldását, segítségét, kegyelmét kérjétek. Könyörögjünk! Add meg, kérünk, mindenható Isten, hogy híveid, akik most házasságkötésre készülnek, egyre inkább növekedjenek hitükben, és hívő utódokkal gyarapítsák egy házat. Ami Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Márk könyvéből. Amikor a farizeusok a házasság felbontásáról kérdezték Jézust, ő így válaszolt. Isten már a teremtéskor kezdettől fogva férfit és nőt alkotott. A férfi ezért elhagyja atyát és anyját, feleségével tart és ketten egy emberré lesznek. Ettől kezdve már nem ketten vannak, hanem egy ember. Amit tehát Isten egybekötött, azt ember szét ne válassza. Ezek az evangélium igényén. Még egy picit foglaljuk helyet. Házasságkötésre jöttetek. Mi is a házasság? A házasság szentsége. A házasság szentsége egy fiatal párnak, egy fiatal embernek és egy fiatal asszonynak, egy legénynek és egy lánynak az életszövetsége, amelyben kimondják a boldogító igent, életszövetséget kötnek, és egymást egy életen keresztül testileg, lelkileg kiegészítik, gyermekeknek adnak életet, és azokat fölnevelik. Életszövetség. Életszövetséget köttök, vagyis életeteket adjátok ajándékba egymásnak. Hogy meddig tart ez az élet, Isten titka. Isten az életek ajándékozója, és Isten az, aki egyszer hazahív erről a földi életről. Ezért ezt az életet kell, hogy jó és okosan kihasználjátok, és szeretetben megéljétek. Ebben a szövetségben társulni akar a mindenható Úristen is, és azért jöttetek ide, és nem elégedtetek meg a polgári házassággal, vagy akármi azzal sem, miként nagyon sokan teszik ezt a mai világban, hanem igenis kérjétek Istennek az áldását és segítségét. Hogy akkor, amiként azt mondtam, hogy vihar lesz életetekben, jégeső lesz életetekben, száraz ágak törnek le, akkor is lelketekben mosolyogjon, kacagjon a mindenható Úristennek a szeretete. Legyen ott Isten az életetekben. Isten a szeretet. Aki szeretetben él, Istenben él, írja Szent János evangélista, hát éljetek szeretetben. Nem csak abban a szeretetben, amit most éreztek. Mert most, hogy mit éreztek, hogy szinte érzem, hogy süt. Egy idő után ez a fajta sütés, ez a fajta melegítés, ez a fajta láng, nem kialszik, ne aludjék ki sosem. De egy idő után, hát ez úgy alábbhagy. Valószínű, hogy hallottátok, hogy húzzuk takarékra.
aragáznál, illetve rendes gáznál is, ugye, tehát van egy olyan, hogy takarítra hozzák, és akkor állandóan ég, de keveset fogyaszt. Különösen, hogyha aragázra gondolunk, ilyen palacból, akkor hosszasan tart. Most van egy hatalmas nagy palack, és ott van a ti nagy szeretetek. Ezért úgy kell, hogy beosszátok, hogy ne csupán akkor, amikor néha napján majd eljöttök a templomba, és akkor úgy megújítjátok és felfrissítitek ezt az érzést, ami most itt van a szívetekben. Hanem akkor, amikor szürkeség lesz a mindennapotokban. Na nem most lesz az. Mert most úgy házasoknak az élete, minden nap ünnep. De idővel eljön az, amikor, minthogyha a szürkeség is lenne. De közben jönnek majd, és én hiszem, hogy jönnek a megvilágítók, a kicsi földi világítók, az ilyen világítók vannak, itt is amilyenek vannak, túlfelől is amilyenek vannak, az ilyen kicsi sírdogálók, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ugye, tehát ahogy a mindenható Úristen akarja és ahogy ti akarjátok, igen, de legyen ünnep az életetekben. És hogyha Isten ott van, ha Isten jelen van életetekben, akkor minden elviselhetővé, minden széppé válik. Amit Isten egybekötött, ember szép nem válassza, hallottuk Jézusnak a tanítását. Itt én csak tanú vagyok. Ti, illetve mindenható Úristen kötitek a házasságot. Én és a násznagyom csak hivatalos tanú. Isten az, aki összeköti a házasságotokat. De senki el nem választhatja. Sem a szomszéd, sem a munkatárs, sem senki. Amit Isten egybekötött, ember szét nem válasz. Felbonthatatlan életszövetséget köt. Én azt hiszem, hogy nem kis dolog. Egy életen keresztül kitartani, igent mondani, és nem csak igent mondani, hanem annak az elköteleződésnek a jegyében szolgálni a másikat. Hogyha erre vállalkoztok, és hogyha ezt akarjátok, akkor ugye, mivel az 5 perc letelt, ezért már is kérdezem, illetve mondom, hogyha még mindig akartok házasságot kötni, akkor kezdődik a házasságkötés szertartása. Akartok igent mondani? Igen. Akkor. Igen, kicsit gyenge volt, igen, de azért. Kedves egyestvár, eljöttetek ide az Úr házába, hogy Isten megszentelje szívetek szeretetét, egyházának szolgálja, és a hívek közösségének színe előtt. Krisztus Úrunk bőséges áldását adja erre a házasságra. A házasság szentségének méltósága őszinte szándékot kíván tőletek. Feleljetek ezért az egyház kérdéseire. Attila megfontolta de Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságot köss. Ígéred-e, hogy leendő feleségedet tiszteled és szereted, még a halálnál nem választ benneteket egymástól? Igen. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságtokat? Igen. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az egyházának törvényei szerint neveled őket? Igen. Anna Mária megfontolta Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságot köss? Igen. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, míg a halálnál nem választ benneteket egymástól? Igen. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságtokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Kedves egyespár, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen is kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársai lesztek. Fogjatok egymással kezet, és én egybefonódott kezeteket átkötöm stólával annak jeléül, hogy házasságtok felbonthatatlan lesz. Attila, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház szín előtt, akarod egy jelenlévő Anna Máriát feleségül venni?